Dr. Sophie Taylor vagyok, a Pharmanautic Gen kutatója. Egy olyan ritka gyógynövényt kerestünk, amely minden eddiginél hatékonyabb a súlyos égési sérülések kezelésében. Tudtuk, hogy merre találhatjuk meg. Egyetlen térség maradt, ahol még érdemes volt kutatnunk, az Amazonas vízgyűjtő területe. Navajas falu repteréről indult kicsiny expedíciónk, amely mindössze 3 tagból állt. Jonasból, a pilótánkból, Alexből, az asszisztensemből, és a harmadik én voltam. Alig 40 perce voltunk a levegőben, amikor akadt egy kis gond. A zuhanást csodával határos módon túléltük. Az első éjszakát szakadó esőben egy ponyva alatt töltöttük. Valahol itt lehetünk. Tudtuk, hogy hamarosan tovább kell mennünk. Nem maradhatunk. Másnap reggel útnak indultunk. Abban reménykedtünk, hogy hamarosan találunk valamilyen vízfolyást vagy patakot, hiszen az előbb-utóbb egy folyóba torkollik. A folyó pedig végül elvezet az Amazonasig, és ahol víz van, ott emberek is élnek. Kell egy jó ütemterv. 5-10 napig biztos kihúzzuk, ennyi idő alatt lakott területre érünk. Ha eljutunk egy folyóig, halcsapdákat készíthetünk, a vadcsapások mentén pedig hurkokat teszünk ki. Aznap éjjel mindannyian különös álmokat láttunk. Talán az erdő illata, a tábortűz ropogása, vagy az állatok szülni nem akaró rikoltozása hatott így. Nem tudom. A 2 fiú óriási kígyókkal, én pedig egy jaguárral álmodtam. Délkeletre lehetünk ettől a területtől. Ha odaérünk, a vízen már könnyebben haladunk. De az iránytűnk megbolondult. Nem látjátok? Teljesen használhatatlan. Nem jó semmire. Nem sokkal később egy repülőgép temetőre bukkantunk. Nyomasztó ez a hely. Hátborzongató. Elhagyatottnak tűnt. Se ember, se állat nyomát nem láttuk. Egy viszonylag kis területen különböző korú repülőgéproncsok hevertek szétszórva. Persze felmerült bennünk az, hogy talán nem véletlen, hogy mi is éppen ezen a környéken zuhantunk le. Te akartál mindenáron repülni. Elég legyen. Erre semmi szükség. Mindannyian kimerültek és zaklatottak voltunk. Úgy döntöttünk, hogy átkutatjuk a roncsokat, hát ha találunk használható dolgokat, az életben maradáshoz szükséges szerszámokat. Szerencsénk volt. Előkerült néhány kés, egy macsete, sőt, még halfogásra alkalmas eszközök is. Nézzétek! Este azon tanakodtunk, vajon kik lőttek ránk, és hogy még mindig veszélyben vagyunk-e. Remélem nem gerillák voltak. Hamarosan nagy hasznát vettük a halfogó eszközöknek. A repülőgép temető közelében végre rátaláltunk egy kis folyóra. Halásztunk és jókora halakat fogtunk. Nagyokat nevettünk. Rövid időre elfelejtettük, hogy egy repülőgép szerencsétlenség túlélői vagyunk. Akkor úgy éreztük, ez egy különös, hosszúra nyúlt nyaralás. Na és hogy vagy? Jól, most a gondok olyan távolinak tűnnek. Igen, nekem is. Megsütöttük a halakat, jó ízűen megettük, és még a hirtelen kitörő vihar sem tudta elrontani a kedvünket. Talán ez a helyzet hozta így, de kezdtem más szemmel nézni Jonasra. Tetszett a nyugalma, a magabiztossága. Nem tudom, mi történt volna, ha nem érkezik meg a váratlan látogatónk. Egy pillanatra meghűlt bennünk a vér, de aztán rájöttünk, nem egy idegen vadállattal állunk szemben. Jaja volt az árva jaguár, akit kölyökkora óta mi neveltünk a laborban, és végül mi engedtük szabadon. Felismert. Hozzám dörgölőzött, mint kölyökkorában, és még Jonast is üdvözölte. Néztem, ahogy eltűnik a fák között, és a sírás folytogatott. Utunk egyik legszebb állomása egy kristálytiszta kék lagúna volt. Ruhástól vetettük magunkat a vízbe. Igazuk lehet a sámánoknak. A víz az önfeledtség, a mély érzelmek közvetítője. Közelebb hozza egymáshoz az embereket, és felébreszti az intuíciót.
Mi is önfeledten lubickoltunk, és valóban felébresztettünk valamit. Egy óriási aligátor gyilkos vadász ösztönét. A folyó végül egy mély szurdokba torkollott, így nem követhettük tovább. Hogy időt nyerjünk, úgy döntöttünk, átkelünk az előttünk magasodó táblahegyen. A szakadék felett egyetlen út vezetett tovább. Egy roskadozó, ősrégi függőhíd. Korhadt pallókon, foszladozó kötelekbe kapaszkodva araszoltunk előre. A táblahegy, azaz a tepui tetejére hosszú, veszedelmes ösvény vezetett, de a csúcson elénk táruló látvány minden fáradtságot megért. Ezek az évezredek óta elszigetelt hegyek saját, egyedi ökoszisztémákat rejthetnek, sehol másút nem létező élővilággal. Menet közben azon tanakodtunk, vajon hová jutunk, ha átkelünk a hegyeken. Jó, de mi lesz, ha leérünk? Hogyan tovább? Kiderül. Alex egyre rosszabbnak látta az esélyeinket, és minket hibáztatott, amiért otthagytuk a repülőgép roncsát. Ám ami lefelé menet a szemünk elé tárult, az minden képzeletet felülmúlt. Ez meg mi? Ez sehol nincs rajta a térképen. Előttünk a fák között egy ősi templom romjai emelkedtek. Az erdőből kilépve rádöbbentünk, nem egyetlen épületről van szó, egy egész város maradványaira bukkantunk. A lépcsősor egy átjárón át a városközpontba vezetett. Lélegzetelállító látvány fogadott, a szívem a torkomban dobogott. Egy elveszett kultúra nyomaira találhattunk rá. A kőkapun át egy folyosórendszerbe jutottunk. Ott döbbentünk rá, jártak már itt előttünk. Kábítószer. Benzines kannák hevertek szanaszét. A fal mellett nagy kupacokban mindenféle csomagok hevertek. Kokain volt. Gyorsan hoztunk pár benzines kannát. Volt még bennük annyi, hogy felégessük az egész készletet. Ennyi droggal egy egész városnyi embert tönkre lehet tenni. Nem hagyhattuk, hogy bűnbandák áldozatai legyenek. El kellett pusztítanunk a felhalmozott anyagot. A füst azonban messziről is jól látszódott, és a közelben táborozó gerillák kiszúrtak minket. Rájöttek, hogy megtaláltuk a készleteiket. Ezek a félkatonai csoportok ma már drogbevételekből finanszírozzák a működésüket. Az egykori politikai ideológia csupán fedősztori lett. Ők felelősek a kábítószerek termesztéséért és kereskedelméért. Szó sincs már a zsarnokság ellen a függetlenségért vívott harcról. Ma már a régi, szép eszmék, üres szólamok. Nem telt bele sok idő, és a gerillák körbezárták a templomvárost. A következő részben kiderül, miként jutottunk ki a gerillák gyűrűjéből. És miért lettem pilóta az Amazonas legeldugottabb vidékén. Sophie újra találkozik Jajával a jaguárral. És folytatódnak az egyre rejtélyesebb események.